azt illeti, a 100 méteres gyorsfutás Carl Lewis világcsúcsa veszélyben volt, egy-két helyen ugyanez csak 30 méter. A legneuralgikusabb pont ugye a bekötés, és elsőnek Tóth Krisztián akart elrajtolni, de aztán megelőzte őt Vilisics Attila, aztán a Porsche-val, a 924-es Porsche-val a Kozma Benedek, aztán jön a Fiat Tipo, és aztán szép lassan a többiek. Hála Istennek az én jóslatom nem vált be, az első kanyar semmiféle gondot nem okozott, és ezt kérem szépen így fog tartani 2 teljes órán. Kezdődnek a előzgetések, ami egy igencsak neuralgikus pontja ennek az egésznek. Itt a lányok szorgosan számolják a köröket, és nyilván az nyer, aki ez alatt a 2 óra alatt a leges legtöbb kört tudja megtenni. Tavaly és tavaly előtt láttunk már itt csodákat, a szó legszorosabb értelmében. Volt, aki az öldövezetben kötött ki, volt, aki egy-két gumit sodort el, de azt hiszem, hogy a lehetőn túl vagyunk, és most kellene Isten igazából előzni annak, mint például Kozma Benedeknek, akinek egy nagy gázzal megpróbál elmenni 2 autó mellett is, egyebek között dr. Jó Antal mellett is. Szedott áramló most eléggé lassan fordul, és mögé lesűrűsödik a mezőn. A Fiat Tipóval Szimai Zoltán. Hát igen, most szabad utat kap, most el tud menni, meg hát el tudnak menni a többiek is mellette. Remélhetőleg ez hallható. És kérem szépen, huppa, Pápa Mobilt, Kozma Benedek a Porsche 924-jel jobbról előzte meg, miközben a Pápa Mobil kihúzott. Így a végén, lássuk, akkor amikor nem egészen másfél perc van hátra ebből a 120 perces maratoni küzdelemből. Tompos Tamás kérem szépen jubilált, mert az 50. körét tette meg, Kozma Benedek pedig egyre jobban belelendül a verseny előtt, többször kinyilatkoztatta, hogy ő nem egy versenyző alkat, ehhez képest most már itt lassan 2 keréken fordul a Porsche. Szerintem belefér nekik, lehet, hogy nem. Érdekesnek ígérkezik. Az egészen biztos, hogy Kozma Benedek megtesz még egy kört, és ebben a pillanatban letelt. Kérem szépen nézzük, hogy ki lesz az első a hátsó kanyarban. Na, nézzük. Hát nagyon együtt jöttek be. Én úgy láttam, hogy Vilisics Attila volt egy kicsit előbb. Minden esetre egy nagy tapsot megérdemelnek a fiúk, mert valóban ez egy nagyszerű verseny volt, amit úgy tippelünk, hogy Vilisics Attila nyert meg, Tóth Krisztián előtt, a 3. helyen pedig a
Porsche 924-es az E-Porsche-t vezető Kozma Benedek.